Bangkok. Ez egy olyan hely, ami vagy azonnal beszippant, vagy örökre elriaszt. Tájföld lüktető szíve, ahol több mint 11 millió ember próbál nap mint nap túlélni. Itt a közlekedési szabályok inkább csak olyan ajánlások, főleg ha két keréken gurulsz. A levegő? Hát mondjuk úgy, hogy a kipufogó gázoknak köszönhetően mindig van egy egyedi Bangkok illata. Káosz! Az enyhe kifejezés. Nyugalom? Hát azt itt nagyítóval kell keresni. Akkor mégis mi a fene vonza ide az embereket? Köztük minket is. Nos, ez a videó talán segít megválaszolni a kérdést, és a végén ti is eldönthetitek, megéri belevetni magatokat bangkoki őrületbe. Tartsatok velünk, és kiderül. Bangkok egy igazi kettős város. Tele van lenyűgöző emlékművekkel, aranytól csillogó templomokkal, a kultúra pedig szinte tapintható. Ugyanakkor ne felejtsük el, hogy a lakosság egy jelentős része bizony szerény körülmények között él. A minimálbér itt Bangkokban napi 363 tájbát, ami nagyjából 3500 forintnak felel meg. Szóval, ha nem egy vagyont akarsz elkölteni, de mégis felejthetetlen élményeket szereznél, Bangkok jó választás lehet. A városban való közlekedéshez pedig van egy adóász, a SkyTrain. Ez egy metró, ami a város és a dugók fölött repít el A-ból B-be. Mi pont egy ilyen megálló mellett foglaltunk szállást egy 5 csillagos hotelben. 4 éjszaka, nagyjából 200 000 forintért. Egy kis kényeztetés a nagy kalandok előtt. De mielőtt neki kezdenénk ezeknek a nagy kalandoknak, valami közbe jött. Az történt, hogy mikor a repülőtéren kajáltunk, akkor így rágtam így a szendvicset, és egyszer csak azt éreztem, hogy valami ropog. De már kb. Napok óta mindig éreztem, hogy minthogyha mikor eszek, valami ropogna. És azt hittem, hogy biztos csak a kenyérbe vagy valamibe benne maradt pici kavics darab vagy valami, de is nem is foglalkoztam vele. És akkor egyszer csak, amikor ülünk a repülőtéren, harapok egyet, és érzem, hogy valami nagyobb darab ott van a számba. És gondoltam, hát ez biztos, hogy nem egy kavics, ez a fogam lesz. Aha. És pont indulás előtt, mikor vártuk a repülőt, akkor ez történik. Írtam a hotelnek, hogy mi a helyzet, és szeretnék időpontot egy fogorvosi klinikára, és szerencsém volt, mert itt még vasárnap is este 8-ig nyitva van néhány, és most voltunk az egyiknél, és ezt mondta, mivel egy nagyobb darab le van törve a bölcsesség fogamból, ki kell húzni az egészet, nem lehet megcsinálni. Végül azt beszéltük, hogy úgy lesz, hogy nem húzzuk ki, nincs elfertőződve, meg nem mélyen tört le a fogamból, ezért nem sürgős, és kb. 2 hetet felmegyünk. 2 hetet kibírhatok így a fogammal, hogyha véletlenül valami baj van, akkor menjek el egy másik fogorvosi klinikába, és akkor adnak rá valami gyulladáscsökkentőt, és majd mikor visszamentünk a 2 hétből, majd akkor otthon megcsinálják. Első megállónk pedig nem más, mint a Grand Palace, vagyis a királyi palota. Ez a komplexum több mint 200 éven át, 1782-től egészen 1925-ig a thai királyok hivatalos rezidenciája volt. Ma már főleg ceremoniális célokat szolgál, de a pompa mit sem kopott. A falakat, tetőket és oszlopokat elképesztő mennyiségű színes üveg és kerámia darabka díszíti. Állítólag ezek a darabkák régen szobrokat formáltak, és kínai hajókon ballasztként használták őket. Egy fontos tipp: öltözzetek szolidan, fedett vállak és térdek kötelezőek, különben nem engednek be, de ha nem készültetek, helyben is vehettek valami kevésbé divatos takaróruhát. Felhős volt az idő, és úgy volt, hogy esik az eső, tiszta borult volt, és nem hoztunk semmilyen napellenű védelmet, naptejet, meg sapkát. És most kisütött a nap is, rohadtul ég a fejünk, és azt gondoltuk, hogy jó lesz, és muszáj mennünk, mert nem bírjuk.
A déli hőség elől a hotelbe menekültünk. Pár óra kényelem után viszont már újra hívott minket a városdaja, és gondoltuk, kipróbálunk egy igazi bangkoki klasszikus, a tuk-tukot. Oké, a Skytrain praktikusabb, a taxi légkont is, de a tuk-tuk az élmény. Bár a kipufogó gázokat itt sem ússzuk meg, és az árat előre le kell alkudni keményen. Ez egyszerűen hozzátartozik a kultúrához. Bangkokban a naplemente nem a nap végét jelenti, hanem egy teljesen új világ kezdetét. Ahogy a városra ráborul a sötét, a kínai negyed hirtelen életre kell, és a neonfényekkel együtt beindul az igazi gasztroőrület. Ez a hely egyszerűen vibrál, villodzó fények, hömpögő tömeg, az illatok kavalkádja. Készüljetek fel a nyűgésre, de megéri. A Chinatown igazi street food paradicsom. Ahogy besötétedik, az utca egyetlen hatalmas szabadtéri étteremmé változik. Grillezett tengeri herkentyűk, cápaúszonyleves, édes savanyú minden, sült skorpiók és rovarok, és persze olyan dolgok is, amikről elsőre meg nem mondanád, hogy mik azok. A kínai negyed íz és fénykavalkádja után egy kis megnyugvásra vágytunk, így megnéztük a kivilágított Wat Arunt. Ahogy itt ültünk a taxiban vissza a hotel felé, és az ablakon keresztül csak úgy suhantak el a képek, megfogalmazódott bennem valami, ami inkább a fotósoknak szól. Ha létezik egy hely, ami a vizuális ingerek túladugolásával kényeztet, az Bangkok. Minden utcasarok egy kész jelenet, tele színekkel, mozgással és kontrasztokkal. Ez a hely a fotózás ízimódja, elég csak célozni és lőni, a város elvégzi a munka nehezét. Újabb nap, újabb templomcsoda. Ezúttal a Wat Po, a fekvő buddha temploma a cél. És itt egy igazán nagy fekvő buddhára gondoljatok. De először csak körbenézünk a templom területén. A Wat Po nem csak egy templom, hanem Tájföld első nyilvános egyetemeként és a tradicionális tájmasszázs szülőhelyeként is tartják számon. Még ma is működik itt egy masszázsiskola, szóval ha autentikus feltöltődésre vágytok, itt a helyetek. Csak készüljetek fel, hogy a tájmasszázs nem simogatás, hanem kőkemény ágygyúrás. A templomkert tele van gyönyörűen díszített sztupákkal, vagyis buddhista emlékhelyekkel. Ezek gyakran ereklyéket és fontos személyek hamvait őrzik.
Ez a Buddha szobor egészen elképesztő méretekkel bír. 46 méter hosszú és 15 méter magas. Csak a lábfejei 5 méter hosszúak és gyöngyházberakásokkal díszítettek, amelyek 108 pozitív buddhista szimbólumot ábrázolnak. A templomok aranyozott békés csendje után úgy döntöttünk, egy időre levetjük magunkról a turista szerepet, és egyszerűen csak hagyjuk, hogy a bangkoki forgatak magával ragadjon. Nem kerestünk konkrét látnivalókat, csak sétáltunk, és vártuk, hogy a város mutassa meg magát. Hagytuk, hogy a szüntelen hangzavar, a tuktukok beregése, az árusok kilátásai és a forgalom morajlása egyszerűen elsodorjon minket. Végül, mikor visszaértünk a hotelünkhöz és jobban körbejártuk a környéket, a közvetlen közelében vált igazán melbevágóvá az a bizonyos kontraszt. Egyik oldalon a luxus, a fényűzés, a másik oldalon pedig alig pár méterre egyszerű, néha hulladékanyagokból összetákolt kis viskókban élő emberek. Este pedig visszatértünk egy másik éjszakai piacra, mert hát enni mindig kell, nem? És Bangkokban az éjszakai piacok kínálata egyszerűen megunhatatlan. Egy újabb adag ismeretlen. Az utolsó napunkon korán keltünk, hogy kipróbáljuk a helyi víziközlekedést is. A Chao Phraya folyó és a hozzá kapcsolódó csatornák, a klogok régen Bangkok fő közlekedési útvonalai voltak, és ma is fontos szerepet játszanak. És itt egy jó tanács, a hajójegy filléres tétel egy irányba a népszerű narancssárga zászlós járatokon körülbelül 16 bát, ami átszámítva, hát szinte semmi. De legyetek résen, a hivatalos pénztár előtt szinte biztosan lesznek segítőkész emberek, akik a sokkal drágább turista hajókhoz próbálnak majd titeket irányítani. Ezek a hajók ugyanazokon az útvonalokon mennek, talán egy kicsit közelebb siklanak pár látnivalóhoz, de cserébe akár 50-szeres árat is elkérhetnek. Mi persze nem döltünk be, és megkerestük a helyi járatot.
A hajókázás után még csavarogtunk egyet, majd elhatároztuk, hogy megnézzük a híres Chatuchak hétvégi piacot. Ez Ázsia egyik legnagyobb szabadtéri piaca, ahol állítólag mindent is lehet kapni, a ruháktól kezdve az élő állatokon át a bútorokig. Egyetlen aprócska bökkenő volt a tervünkben, hogy épp nem hétvége volt. Igen, szuper tervezéstelen. De nem baj, így is körülnéztünk, bár egy pár áruson kívül nem sok minden volt nyitva. Ezzel a kis bakival pedig lassan a bangkoki kalandunk végéhez is értünk. Vissza a hotelbe, egy utolsó pillantás a városra, majd irány a repülőtér, ahol folytatjuk tájföldi utazásunkat. Szóval, megéri meglátogatni Bangkokot? Nos, ha szereted a városokat, ahol minden érzékszervedet folyamatosan inger éri, ahol a káosz és a nyugalom valahogy megfér egymás mellett, ahol a modern világ és az ősi tradíciók kéz a kézben járnak, ahol egyetlen percig sem fogsz unatkozni, akkor a válasz egyértelműen igen. Bangkok nem egy könnyen emészthető falat. Néha idegesítő, néha fárasztó, de mindig lenyűgöző. Olyan hely, ami garantáltan nyomot hagy benned. Lehet, hogy utálni fogod az első órában, de mire elmész, már azon kapod magad, hogy hiányzik a lüktetése. Vagy fordítva, de egy biztos, közömbös nem maradsz. És hogy én visszamennék el? Kérdezzétek meg a következő letört fogom után. De viccet félretéve, mindenképp, mert Bangkokban mindig van valami új felfedezni való, valami új íz, valami új őrület. Köszönöm, hogy velem tartottatok ezen a villámgyors bangkoki túrán. Ha tetszett a videó, dobjatok egy lájkot, iratkozzatok fel, ha még nem tettétek, és írjátok meg kommentben, hogy ti bevállalnátok ezt a várost. Találkozunk a következő kalandban.